Sziasztok! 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 Azt szeretném kérdezni, hogy hallotok-e? Headsettel kezdünk most, mert még van mozgás itt a családban. Ha megírnátok, azt megköszönném. Juhú! Szia, Ibolya drága! Sziasztok! Jól hallani? Megírom, lehet nem hallotok. Készen állok, mester! Minden jó, oké, köszi, minden jó. Majd később kiveszem, csak most így kezdünk, és figyelem a számítógépet is, de furcsán hallom magam, meg figyellek titeket is. Szuper. Várunk még egy kicsit, lehet hangolódni, kezdjétek el már érezni a szavakon túli energiát, a teret. Már azonnal föl tudunk kapcsolódni egy térbe, egy magasabb térbe. Köszönöm, hogy itt vagytok. Attila is, Kati is, Katikám, Puszi, Tomi is itt van, Józsi, mindenkit, Violetta, mindenkit, örülök, köszönöm szépen, hogy jöttek, liboskáim. Jó ez a ritmus, hogy havonta egyszer össze tudunk ülni, vagy találkozunk. Katika is itt van. Ha kérhetném, lehetsz hangosabb. Megpróbálok hangosabb lenni. Remélem hallotok. Lehet, hogy feltűzöm ide. És akkor... De ez így nem jó. Nem tudom feltűzni, megpróbálom ide tenni. Hát, ha így jobb lesz. Szia Orsika, Kriszti, Szatóri, Kriszti, sziasztok. Ki fogom majd venni a headsetet később, nem sokára elmennek körülöttem, és akkor csak mi leszünk. Hani, sziasztok. Liat is here, Liat Frankel is here. Kissy, we love you guys. Oké. Szóval, ugye meg lett hirdetve, hogy miről fogunk beszélni. Lesz olyan, hogy tértartás, lesz olyan, hogy kapcsolódás jövőbeli énünkkel, lesz olyan, hogy fekete mágia meddig még. Ezeket azért hozom, mert hogy megkerestek vele, vagy telefonáltok, úgyhogy ezeket azért hozom. Zsóka, szia drága Kriszti, előlegezem magam ide, és majd ha Magyarországon leszek, rendezem a lét, ami tök független az anyagtól. Ugye nem baj? Ó, édesem, nem baj. Tehát nem kötelező utalni, de megköszönöm, aki hozzájárul, áramlásban, időben, energiában, szeretetben. Szóval, hogy köszönöm szépen, Zsókám, imádlak, puszi, és azoknak is köszönöm, akik már valahogy kifejezték ezt, hogy együtt lehetünk, és tanulhatunk, és tanulunk, és emelkedünk. Anikó is itt van, Diat, you are the best, hallotok, oké, Bence Erikám, itt van, Benkő Erika, sziasztok. Akkor a kérdéseketeket azt tegyétek majd föl, szokás szerint, jó? És lesz ilyen az Anikóhoz különösen, mert ő neki a múltkori
posztom alatt megkérdezte az ünnepeket, arról is írtam magamnak egy szösszenetet. Szóval akkor megnyitom azt a posztomat, ahol írta, végül is nem nyitom meg, majd volt még valami, hogy átvetjük másoknak a mintáit. Jó, okés. Szóval, Bújdosó Csiri is itt van, Nadem, mindenki itt van, köszönöm szépen, köszönöm. Néha idétlen vagyok, de ismertek. Fölírtam, hogy nem ismételünk. Ami azt jelenti, hogy minden pillanat új. Minden pillanat új, és mivel változnak az energiák, a tudatosságunk által emelkedik a rezgés, eddig nem tapasztalt helyzetek érkeznek. Nyitottan és bizalommal kell válaszolni, de inkább áramolni. Ugye, az nem ismétlem, az azt jelenti, hogy ebben a pillanatban bármi történhet. Egyszerűen nem tervezem meg, hogy mit fogok mondani. Jó, leírtam magamnak pár szót, de nem fixálom be, hogy valaminek hogy kell történnie, nincsenek elvárásaim, nincsen bennem, ugye miért akarunk befixálni, vagy azért, mert megszoktuk, vagy azért, mert még nem vagyunk önmagunkban annyira stabilak, vagy megnyilva, hogy vállaljuk teljes mértékben magunkat, akár a tévedéseinket, vagy éppen, hogy nem tudunk valamit, szóval azok szokták bebiztosítani magukat, akik még nem merik felvállalni 100%-ban magukat, ami tartalmazhatja, hát a negatív vagy sötét, ez csak inkább a teljességet, ami ugye azt jelenti, hogy tévedhetek, hibázhatok, nem kell jónak lennem, vannak árnyoldalaim. Szóval, hogy amikor minden pillanat új, az azt jelenti, hogy ez vagyok, itt és most. Nem kell magyaráznom, belül ugye a személy elkezdi megkérdőjelezni olykor, de nem kell. Tehát minden pillanat új, és úgy éld meg otthon, vagy a barátaiddal, hogy ne akard módosítani az áramlásodat, ne fogd vissza magad, amit szeretnél mondani, az önkifejezésed, tehát mindenképpen azt vedd elő, vagy azt magadat add, jó? És ugye azt, ahogy fölírtam, hogy új tapasztalatok jönnek, és hogy nyitottam bizalommal, ugye aki már bekapcsolódott saját magához, az bizalomban van, az nem védekezik, az feltételezi a magasabb rendű jót, feltételezi azt, hogy az élet érte van, feltételezi, és inkább bizonyossága van arról, hogy minden egy jó irányba halad, még akkor is, ha látszólagos veszteségek érkeznek. Szóval nem ismételünk, nem járjuk be ugyanazokat a köröket, elengedjük a szokásainkat, hogyha tudjuk, persze megtarthatsz, mert azt csinálsz, amit akarsz, meg szabad vagy, de hogy próbáld meg azt felismerni, hogy van-e olyan szokásod, ami limitál, ami még bezár, és ez lehet gondolat is, ez lehet vélemény is, ez főleg minden elmében, ugye, mi az, ami bezárhat minket, hogyha télen mindig esni szokott a hó, és akkor ugye ez igaz, ugye ez a kedvenc kérdésem, igaz ez, és akkor lehet azt mondani, hogy igaz is, meg nem. Szóval, hogy nem kell magunkat befixálni, bezárni. A következő szó, és akkor, amit felírtam, az ünnepek, ugye az ünnepek is egy befixált, egy jól bevésődött, egy elvárással teli hagyomány, és akkor szépen belerakták, hogy hagyomány,
de valójában, hogy elgondolkoztam, hogy mit jelent, mik az ünnepek nálunk, és valami összetartásra, szeretetre, emberségre igyekszik felhívni a figyelmünket, általában mások javára, másokról, emlékezzünk meg másokról, tegyük meg a szeretetet mások érdekébe, üljünk össze karácsonykor a szeretet nevében, de, és ez Anikó, neked, címzember, neked volt egy ilyen kérdés, ugye, hogy kisgyerekes családtag, mi legyen karácsony, itt nem az a lényeg, hogy elhagyjuk ezeket az ünnepeket, hanem ezek egy magasabb minőségre buzdító ünnepek, ugye bennetek, a kozmikus emberekben alapvető minőség már. Szóval, hogy nem kell kiemelni, mert mondhatom azt, hogy az új kozmikus ember alapból rendelkezik ezekkel a magasabb minőségekkel, odafigyelés, egy életvitele már, ugye az odaadás, a megbecsülés, a hála, amiért eddig minden karácsonykor összegyűltünk, és akkor a család próbálta elviselni mindenkinek a másik nyűgét, és alig várta, hogy vége legyen, végigrohanták az ünnepeket, és jaj, de jó, hullafáradtan, alig várják, hogy otthon legyenek a saját vackukban. Szóval, hogy az ünnepnek az a fajta régi berögződése, hogy Jézusért, hogy húsvét, hogy áldozatot hozunk, tehát ezek így kikopnak. És főleg azon gondolkodtam el, hogy tényleg itt van már bennünk minden. A hála, itt van bennünk a magasabb minőség, és ahogy emelkedünk, és emelkedik a rezgésszintünk, ezt mi minden nap éljük. Ha tudatosak vagyunk, minden pillanat ünnep nekünk, minden pillanatban tudunk hálásak lenni, nyitottak lenni, odafigyelők lenni, szóval, hogy és pont ezért jó szabadak lenni, kiengedni ezeket a keresztény berögződéseket, mindenféle energetikai szálakat, amik még így visszakötnek, akkor sírjunk, akkor még imádkozzunk, akkor még keseregjünk, akkor még stb. Szóval, hogy pont az a lényeg, hogy ezektől is legyünk szabadak, de szabadon ünnepeljél. Tartsd meg a karácsony, tartsd meg a gyönyörű ebédet, terítsd meg az asztalt, díszítsd fel a fát, de valójában te vagy bent a ragyogás, te vagy bent a ragyogó fa, aki ugye a szeretetével, figyelmével ragyog, és ez a kozmikus ember, ez az új emberiségnek a belső alapminősége. Ugye a múltkori előadásnak is az volt az egyik alapcíme, hogy ragyogás, mert hogy már nincsen benne személyeskedés, nincsen benne elvárás, benne van az, hogy jelenlétben vagy, benne vagy a tengelyedben, tudod, hogy ki vagy a pillanatban, vállalod magad, és mivel szabad vagy, az energiák, a felsőbb éned tud áramolni, ragyogsz. Jó, tehát nem kell csinálni ezt a ragyogást, ez a mi létünk már, ez a mi életvitelünk. Szóval az ünnepről nekem ennyi, amit így hozzá akartam tenni. A kérdéseket azt írjátok, létszik. Anikó, érted-e a lényeg összefoglalva, hogy itt van bennünk az ünnep, itt van bennünk a ragyogás, itt van bennünk a törődés, a szeretet, és ez a fajta megmutatkozás már nálunk életvitel. Tehát, hogy megbecsülöd a másikat, hálás vagy a dolgaidért, örülsz minden szépnek, szereted a dolgokat, de nem kell ragaszkodni. És aki nem akar karácsonyozni, nem kell. Aki nem akar végigutazni, és a minden rokonához elmenni, mert ugye ezt kell csinálni, nem kell, legyél szabad. Azt csináld, ami itt belül jól esik neked. Tehát ez meg a másik fele, hogy ugye megszoktuk már, hogy sütni, ajándékozni, jönni, menni, rohanunk. Legyél szabad, nem kell. Jó, de te vagy az, aki beragyogod valójában az estét, te vagy az, aki törődsz a másikkal, és mindezt csak úgy tudod megtenni, ha már törődtél magaddal, ha már letudtad a dolgaidat, vagy figyelsz rá,
megengeded magadnak, hogy az legyél, aki vagy. Jó? Vagyis, még egyszer, az új kozmikus ember, akik ti vagytok, akik mi vagyunk, már maga a ragyogás, maga a mesteri szint, maga a kiemelkedés, a régi drámából, a dagonyászásból, az energiaelvételből, a manipulálásból. Tehát amikor elmentek mondjuk egy nagy családi vacsorára, a régi minőségbe visszamentek, ti ott fogtok ragyogni, és akkor itt jön a következő szint, ez nagyon jó, vagy ez a szó, amit hozzáteszek, a tértartás, amit még hozzáírtam, hogy nem kell belevonódni. Tehát megvan a te saját gyönyörű világod, a rezgésed, tudsz békességben lenni, együttérzésben a másikban, és bármilyen dráma van, ugye te tartod a teret. Mit jelent az, hogy tartod a teret? Azt jelenti, hogy megfigyelő vagy. Azt jelenti, hogy belül békében vagy, be vagy kapcsolódva, tehát a fókuszod az kifele egy kicsit sekélyesebb, és belül érzed a teret, belül érzed az energiát, nem küldesz energiát, nem csinálsz, csak vagy, aki vagy, és hagyod a többieket létezni úgy, ahogy ők vannak. Nem kell megváltoztatni, nem kell tanítani, nem kell őket megmenteni, nem kell kiemelkedni. Nyilván a te fényed, a te ragyogásod, bárhova is mész, a sötét minőségeket megbillentik, kicsit megkocogtatja, kicsit belét kötnek, kicsit próbára tesznek, de pont ez a lényeg, hogy te ne vedd személyesre. Jó? Tehát ez nem személyes játék, ez csak ez arról szól, hogy te a mesterlétedet, a minőségedet meg tud tartani. Persze lehet válaszolni. Vannak olyan helyzetek, amikor kibillentenek, vannak olyan helyzetek, amikor neked ki kell lépni ebből a térből, és lemenni egy másik szintre, hogy hello, na, azért az nem csak úgy van, de hogy ezt fogod érezni, hogy hol az a határ. Szóval a tértartás visszatérve annyi, hogy te hozod a fényedet, a minőségedet, hagyod, hogy a másik olyan legyen, amilyen. És ahogy mondtam, a fény megkocogtatja a másban a sötétséget, mivel a régi minták elvárásokon alapulnak, elvárást támasztanak feléd, legyél ilyen, miért nem csinálod azt, miért nem vagy, ugye próbálnak visszahúzni a régibe, hogy régen minden jobb volt, de a karácsony erről szól, vagy éppen bármi, és egyszerűen projektálni fognak, rád fognak mutogatni, vagy bűnbakot keresnek, vagy csinálnak belőled, hogy te. Jó, azért, mert te már ebből kiemelkedtél, nem illesz oda, de mégis amikor visszamész, akkor ott hozol egy kis energia, egy vortexet, egy kis felkavarást. Szóval, és amikor feléd áramolnak ezek a minőségek, egyszerűen tudd, hogy ez nem személyes, nem rólad szól. Az elégedetlenség, az elvárás, hogy másmilyen legyél, az a másik személyről szól. Csak rád tükrözi, téged hoz előtérbe, ahelyett, hogy ő magát megvizsgálná, mert lehet, hogy nincs olyan szinten még. Szóval, és ez bármilyen ilyen támadás, vagy veszekedés, ugye a konfliktusok, hogyha családban több szinten van a tudatosság, akkor ez elő tud jönni, és a másik kiborul, vagy veszekszik, egyszerűen csak tartsd a teret. Csak figyeld, amit mond. Lehet, hogy be fogsz feszülni eleinte, mert be akar jönni az a régi minta, be akar jönni az a nehézség, de egyszerűen kapaszkodj meg magadban, ne reagáljál, tartsd a teret, és egyszerűen értsd meg a másikat. Értelek, oké, más véleményen vagyok, oké. Lehet neked is igazad, nekem is igazam. Két külön világ vagyunk, elférünk el egymás mellett.
Szia Beus, szia Beus, szia Bernadett, sziasztok. Szóval, hogy a tértartást nagyon könnyű teret tartani. Oké, Beus, fektesd le a kis kölyköket és gyere. Szóval lehet békésen teret tartani, mint ahogy én most teret tartok itt egy meghatározott energiában, és ide lehet jönni, és fürdőzni, és békében lenni, és jól érezni magatokat, és ez így nagyon könnyű, mert mi mind igyekszünk a szeretetre, a figyelmességre, a megbecsülésre, az odaadásra, az egymástól való tanuláshoz, de hogy amikor te a saját életedben vagy, és amikor különböző minőségek vesznek téged körbe, könnyen kihúzzák azt a bizonyos gyufát, és amikor tartod a teret, azt nem jelenti azt, hogy mindent elviselsz. Csinálhatsz olyat is, hogy meghúzod a határt. Csinálhatsz olyat is, hogy ráförmetsz a másikra. De azt egy olyan magas minőségről kell tenned, amikor tisztában vagy magaddal, hogy ki vagy. Tehát nem azon a alacsony szinten adok-kapok, és akkor táncolzunk, és adunk egymásnak pofonokat és energiát, és aztán megetetjük a fájdalomtestet, aztán elvonulunk duzzogni, hanem amikor az ajtócsapkodás vagy bármi megtörtént, legyél a pillanatban. Engedd el, nem cipelünk a múltat. Már ez a pillanat van. És ha a másik tudatos, rá fog jönni, hogy nincs válasz, nem tud energetikailag kapcsolódni hozzád. Sokszor a csend a legnagyobb válasz. Hogy észreveszi, hogy mekkora marha, hogy észreveszi, hogy megbántott, hogy észreveszi, hogy valamit kell csinálni, hogy észreveszi, hogy már nem tudok veszekedni ezzel az emberrel. Jó? Szóval, hogy tértartás. Tehát, hogyha problémás emberekkel vagyunk körbevéve, és kibújik az a szög a zsákból, egyszerűen csak ne vedd személyesre. Semmit ne vegyél személyesre, mert bármi, ami a másiktól jön, őróla szól. Jó? Tehát ez az egyik fontos lényege annak, hogy saját energiádban vagy. És most az ünnepek alkalmával azért elég jócskán meg fogjuk tapasztalni ezt. Szia Gulyás Gábor, szia, örülök, szia. Szóval, hogy például volt ilyen még, amikor elkezdtem itt, szerintem 2 éve kezdtem itt videókat készíteni, és jöttek olyanok, akik belekötöttek, hogy te majd megmondod a tutit, meg piszkált, és tudod, a türelem, itt bemegy, itt kijön, itt bemegy, itt kimegy, és akkor 5-szörre, 6-szorra így jön, akkor azt mondtam, hogy na, most el lehet tolni a bringát, szavaztok, parasztok, vagy letiltalak titeket, pont. És akkor ez azt jelenti, hogy oké, megtörtént, lépünk tovább, itt vagyok, és belül nem gerjesztem magam, hogy mer ilyen, mer olyan. Pont az a lényege, hogy megtörtént, pont, lépünk tovább. Nem tartunk haragot, nem tartunk indulatot, nem tartunk bosszút, semmit nem tartunk. Kiadtuk azt a pofont, amit ott kellett, mert a másik nem értett, és akkor megyünk tovább. Jó, tehát, hogy ilyenek vannak, ilyenek lesznek, tehát nem feltétlen, tehát nem leszünk így szentek, hogy akkor én mindent hagyok, akkor csak szeretet, csak béke, hanem van, amikor oda kell mondani, van, amikor be kell vágni azt az ajtót, de megyünk tovább, és nem tartunk haragot, és ott ez az energia kifutott, és szabad vagy te is, és a másik is, jó? Tehát semmit nem cipelünk már magunkban. Aztán volt egy olyan a héten, fölhívott egy ismerősöm, segítsek neki, nézzem meg, mert hogy érzi, hogy fekete mágiázzák. És hogy nézzek rá, mi ez, hogy van ez.
ugye nem, tehát tudatosság vagy. Mindenki tudatosság. Minden tapasztalás visszaérkezik hozzád, amit te még elhiszel, amiben még aktívan részt veszel, amire még válaszolsz energetikailag. Szóval, hogy megkérdeztem, hogy meddig tartja még ezt fontosnak, meddig fontos még ez, meddig válaszol még erre, hiszen ő gerjeszti, ő válaszol rá, és amíg ezt csinálja, nem tud följebb lépni az 5. dimenziós létezésben, hiába láttam, hogy gyönyörű az energetikája, van még egy része, aki ott beakadt, akiben félelem van, és megkérdeztem, hogy figyelj, nem is megkérdeztem, hanem tudatosítottam benne, hogy senkinek nincs feletted hatalma. Amíg ezzel nem tudsz együtt rezegni, addig mindig visszajön valami azon a kapcsolódási pontokon keresztül, amit te igaznak tartasz, mindig vissza fog jönni olyan tapasztalás, hogy valaki dönthet felőled, valaki minősíthet téged, valaki átkokat rakhat rád, valaki megmágiázhat, stb. Szóval, hogy ez egész ott kezdődik, hogy ott van a hitrendszer, hogy valaki tehet velem valamit. Valaki bánthat engem. Nincs beleszólásom, vagy ha beleszólásom van, akkor védekezek, vagy jaj, vagy elkerülöm, tehát ez is mind energetikai válasz. Nincs olyan, hogy nem válaszolsz, hogyha nem vagy semleges. Szóval, hogy megnéztem őt, és akkor mondtam, és ahogy beszélgettem vele, már éreztem, mi történt, fogtam, és kiemeltük ebből a helyzetből, mert mondom, erre nem válaszolni kell, hanem azt mondani, rendben van, érzek, amit érzek, kilépek a szituációba, elviszem a figyelmemet, nem táplálom, nem válaszolok megint oda, hogy akkor még védelmet húzok magamra. Hol védem le magam, mitől védem le magam, amikor a saját tudatosságomat élem. Vagyis mit csinálok? Jó ez nekem? Nem. Beleragadtam? Igen. Akkor mit tanultam? Azt tanultam, hogy érzem, amit érzek, de nem keresek válaszokat, nem keresek új igazságokat, amit az elme megmagyaráz, és bent tart abban a minőségben, hogy engem valaki bánthat, nekem valaki árthat a tudtom nélkül. Szóval jó, tehát lehet itt azt mondani, hogy fekete mágiáznak engem, te döntöd el, hogy lehet vagy nem lehet, te döntöd el, hogy meddig engedsz még le oda a horgonyokat, de pont az a lényeg, hogy aha, ez történt, oké, itt van a tudatomban, megtapasztaltam, hálás vagyok, köszönöm, egyszerűen azt mondom, hogy kilépek belőle. És bármikor, amikor úgy az elmém visszarántana, egyszerűen nem. A fényt, a szeretetet választok egy másik igazságot, ami jó nekem. Ugye? Pont ez a tudatosságbeli fejlődés, hogy ami nem jó, ránézek, feljebb választok, és beleülök abba az energiába, és addig csücsülök, addig figyelem, addig korzózok azon, amíg igazzá válik, és onnantól kezdve egy új minőséget élek. Szóval, és akkor nekem is írt valaki, hogy jön a karácsony, jönnek az ünnepek, ingyen rád nézek, leveszem ezt, azt, amazt, engedjük ezeket el. Tehát ez a régi minőség, ez a 3., de inkább a 4. asztrál vonalon való mozgás nem kell, jó? Tehát innen még egyet följebb lépünk, amikor szabad vagy, amikor felelősséget vállalsz, amikor tudod, hogy ha valami szűk körülötted, ott van egy hitrendszer, ami téged megfog, és nem más fog meg, hanem a te hitrendszered fog meg téged tapasztalatokon keresztül, és kinyitod, megnézed, igaz ez? Kell ez még nekem? Nem. Oké, akkor mit gondolok? Köszönöm szépen a mágiát, nincs felettem hatalma senkinek. Még érzem itt, hogy szúr? Oké,
köszönöm, érzem, hálás vagyok, köszönöm, érzem, hálás vagyok, nem válaszolok, nem küldök vissza, nem izélek, békén hagyom. Jó? Tehát ugye nem csinálunk mást, csak energetikai minőségeken, tudati szinteken lépdelünk fölfele, a tapasztalatok mutatják meg, hogy miket hiszünk magunkról, hogy mi a kapcsolódásunk magunkkal, mert ugye, ha én elhiszem, hogy engem bánthatnak, miért hiszem el ezt? Honnan jön ez? Jöhet onnan, hogy gyerekkorunkban maceráltak, gyerekkorunkban a nagyfiúk, vagy a nagylányok, vagy a tanárok, vagy valakik megaláztak, és az ott belül megrekedt, az ott belül fáj, az ott belül még dolgozik, és az a fájdalom, az ki akar jönni. Az a tudatosság ilyenkor, azt ugye mivel minden szeretne egy kicsit feljebb mozdulni, ezen az úton vagyunk, ott a beszorult érzés, az a beszorult energia elkezd megteremteni egy új szituációt, hogy kijöhessen. És akkor megnézi, hogy milyen hitrendszerem vannak, engem bánthatnak, itt van egy fájdalom csomópont, akkor valaki be fog neked szólni, és tök semleges volt, de benned megnyomja a gombot, hogy én bántható vagyok, és akkor, jaj, te bántottál engem, de közben a másik, hát én nem rólad beszéltem, de azt, és érted? Vagyis neked ott észre kell venni, hogy az fáj, észre kell venni, hogy nem reagálsz, ülni kell a fájdalom és a vihar közepén békésen, és pont észrevenni, hogy ezek csak érzések. Azért lökjük el a másikat, azért kezdünk el kivetíteni rád, hogy te bántottál, te merítj, te mutogatunk vissza, hogy elkerüljük, hogy amit régen ide beraktunk, és valami program által fáj, hogy azt ne kelljen érezni. Hanem akkor a másik beszólt, rendben, nem teszed személyessé, hanem ülsz, és oké, ez még itt fáj, rendben. És hogy tudsz ebből kijönni? Úgyhogy minden körülmények között szereted magad. Ha ugye kiderül rólad, hogy mit tudom én, mindig kevés voltál, vagy béna voltál a tesi órán, vagy csúfoltak, mert túlsúlyod van. Szóval sok minden ide berakódhatott. Az a fájdalom, amikor kijön, te vagy az egyetlen, aki fogod magad, és szeretem magam, hogy minden körülmények között szeretem magam, és érzed a fájdalmat, de tudod, hogy rendben van, és ki fog ez az egész jönni. Jó? Tehát, hogy így lépünk ki ezekből a programok által letapadt érzelmi, traumatikus energiákba, anélkül, hogy amikor ez följön, elkezdenénk pingpongozni, projektálni, kivetíteni a másikra, ő okozta, de ő, hanem felelősséget vállalok azért, amit érzek, és érzem. Jó? Tehát és azért akarjuk elkerülni a fájdalmat, a haragot, a dühöt, azért akarunk mindent egyrészt ne ítéljenek meg, másrészt kellemetlen a testnek. Szóval kellemetlen, hogy ott fáj, kellemetlen, hogy ott feszít, hogy nem akar kifejeződni. Sokszor ugye csomó mindent lenyel az ember, és utána meg ott feszít, kavarog az energia, mert nem tudta önmagát vállalni. Miért? Mert fél, hogy elnyomják, bántják, megint vélemény lesz róluk, megint nem lesz elég. Szóval ebből egyszer mindenkor a fölfelé lépegetéssel, önbecsüléssel, önszeretettel, és mindig te fogod megadni magadnak azt a szeretetet, ami hiányzik egy ujjam. Nem baj, tehát én így szeretem magam. Tehát egyszerűen el kell jutni oda, hogy nem a minőségeimet szeretem, nem azt szeretem, hogy milyen a bőröm, hogy de szép a fülem, el kell jutni oda, hogy a lényemet szeretem. Amikor a lényemet szeretem, ami egy megfoghatatlan, ugye nem tudjuk mi az, de hogy belül szeretem azt, aki vagyok. Egyszerűen nem fog számítani, hogy kék a körmöm, hogy piros a fülem, hogy nem festem a hajam, egyszerűen nem számít. És ez a belső szeretet, ez a belső megbecsülés olyan szintre emel téged, hogy ezek el fognak halványodni, ezek nem lesznek fontosak, egyszerűen teher lesz majd az, hogy te kimozdulj innen, valami kicsibe, hogy nekem most el kell menni a fodrászhoz, hogy befessem a hajam, hogy jól nézzek
ki, hogy mások elfogadjanak. Vagy én magamat, ugye? Mert nem fogadtam el magam. Szóval amikor már elkezded, hogy szeretem azt, aki vagyok, nem tudom mi az, de a lényemet belül szeretem, köszi Feri, köszi puszi, az azt jelenti, hogy leválnak azok a felesleges rétegek, azok a ránk tapadt hagymahéjek, amit valamely elvárás mentén ugye magunkra vettünk, hogy jók lehessünk, hogy szeressenek, hogy jól nézzünk ki. Szóval, hogy amikor belépsz ebbe a mesterlétbe, mondhatnád azt, hogy előjön egyfajta hanyagság, vagy egyfajta igénytelenség, de ez nem erről szól, mert ugyanúgy fölvehet szép ruhát, ugyanúgy lehetnek szép tárgyait, de egyszerűen abból az energiatérből, amiben te vagy, abban a megelégedettségben már nem mész ki a fodrászhoz 3 óráig ülni havonta, mert egyszerűen annyira mérhetetlenül fontos ez az idő, ez az energia, ez az önbecsülés, ez az 5. dimenziós szinten lévő, hogy nem mész le ezekbe a manipulált, ugye miért fessük a hajunkat, hogy mások legyünk, mint amilyenek vagyunk, vagy miért megyünk el műtétekre, vagy zsírleszívásra, vagy akármi, azért, mert nem vagyunk itt belül békében. Őszhajszál, rövid, törék, vagy kihullott a férfiaknak, ez egy külsőség, ez egy következmény annak, hogy valami nem stimmel, valami belül mi elhangoltunk. Mindent belül kezdjük el azt, hogy egyszerűen fogom, és ha azt nem tudod szeretni magad, akkor csak annyit mondd, hogy szeretném szeretni magam. Etienne, I love you. Thank you for watching me. Sending a lot of loving energy. Szóval, hogy ugye vannak olyanok, akik jöttek, és nem tudták kimondani, hogy szeretem magam, de már egyre kevesebben vannak, és már nincs ilyen, hogy gyógyítás, de amikor valamit nem tudsz megadni magadnak, akkor nyisd meg azt a kiskaput, hogy szeretném. Szeretném szeretni magam, szeretnék kapcsolódni magammal. Mindig kapcsolódva vagy. Csak a hiedelemrendszerek, csak a leszűkített tér, hogy lejöttünk ide és teljesen beszűkítettük magunkat, ezt elfelejtetik. Szóval amikor azt mondod, hogy én azt szeretem és úgy szeretem, ahogy vagyok, akkor nem fog számítani, hogy mit tudom én, 1 napig, 2 napig nem mosogatsz el, nem fog számítani, hogy nem fested a hajad, nem fog számítani, hogy nem akarsz visszamenni a régi társadalmi elvárásokba, hogy legyél valaki, hogy elfogadjanak. És ugye ez belőled indul ki, ezt tanultuk meg, tehát ez volt mi, meg az előző generációnk, hogy ezt pumpálták belénk, csináld ezt, csináld azt, csináld úgy, miért nem, tehát tartsd a ritmust, ebből a pörgőből kiszállunk. Tehát kiszállunk ebből a pörgőből, és leülünk, lelassulunk, a saját lényünket szeretjük. Mert most ebben a pillanatban teljes vagy, tökéletes vagy, nincs semmi, de semmi probléma veled. És amikor ezt mélyen, amikor megbecsülöd magad, az energiád azonnal megváltozik. Azonnal megváltozik. Egyszerűen, és ha ezt fenntartod, azok a lehorgonyzott félelmek, elvárási mindák, amik még a régi 3-dimenziós idővonalon tartanak, ki fognak oldódni. Miért? Mert nem válaszolsz, mert nem teszed be magad újra, mert nem ezek mentén, a feltételrendszerek mentén élsz, hanem a sajátod él, hogy vagyok, aki vagyok. Elég vagyok. Szeretve vagyok. Biztonságban vagyok. Így jó, ahogy vagyok. És amikor ide föllépsz erre a szintre, mert ezért a szintért te semmit nem teszel, te nem kell megdolgozni érte, hanem egyszerűen föllépsz erre az energia szintre, és innen fog kinyílni az új tapasztalás. És mivel belül nem ítéled meg magad, belül nem érzed kevésnek, belül nem, ha kívül is visszajönnek azok, hogy ragyogsz, te szép vagy,
Aztán jönnek olyan félelemtelék, hogy miért nem fested a hajad, miért nem csinálod ezt, az nem rólad szól, az a másikról, hogy te miért vagy ilyen bátor, hogy meg te csinálod ezt, hogy kilépsz erről a szintről. Ő vissza akar húzni, hogy hello, te nem férsz be ebbe a régi mintába, csináld, hogy aztán megint úgy szeressünk, ahogy vagy, de ez nem a szeretet. Ez egy kényszer, és ezt lépjük ki. És amikor föllépsz erre a magasabb minőségre, egyszerűen az az energia elkezdi kisimítani a bőrödet, meggyógyítani a testedet, mert a lelked elkezd ragyogni. Miért? Mert fölvállalod magad. Miért? Mert nem számít, hogy mi van odakint, szereted magad. Nem számít, hogy mások mit gondolnak rólad, te vagy, aki vagy, és így vagy elég. Jó? Tehát ez a, nem is tudom, hogy jutottunk most el ide, de hogy pont ez a lényeg, hogy így vagy jó, ahogy vagy. És ezen a szinten, ugye a 3-dimenziós szinteken, meg a 4, még gyógyítóhoz járunk, még asztrológushoz járunk, még mondja meg valaki, még nézzük meg a taróból, még nézzük meg így, nézzük meg úgy, mit jelent ez? Valaki adjon rólam egy képet. Milyen képet tud adni nekem a másik? Egyrészt olyat, amit ő tapasztalt, ami az ön frekvenciáján forog. Másrészt, mi van itt? Itt magamat ugyanoda visszateszem, mert egyszerűen nem azt csinálom, hogy kiállok a játékból, és azt mondom, hogy rendben vagyok, gyógyult vagyok. Mit csinálok? Itt még nincs meg a felelősségvállalásom arról, hogy gondolok magamról, hogy milyen a kapcsolatom magammal, hanem valaki mondja meg, ugye? Ezért lépünk ki ezekből a játékból, nem számít. Ezért nincs már ilyen gyógyítás, nem számít. Egyszerűen belépünk abba, és amikor följebb lész, azok, akik már följebb vannak, tudják, hogy a gyógyítás történik. Honnan? A felsőbb énünk által, a lelkünk által. Mit kell csak csinálni? Szeretni magam, relaxálni, razulni. Nem kell belenyúlni, nem kell belekontárkodni, semmiben nem kell manipulálni. Jó? Szóval, hogy vissza ide a fekete mágiához, senkinek nincs hatalma feletted, ha csak te ezt el nem hiszed. És akiben még van félelem, egyszerűen mondja ki, és ez nem kell, hogy fekete mágia legyen, ez lehet a főnök beosztott viszony, hogy a főnököm mindig megaláz, vagy valaki megaláz, ugye valaki valamit csinál velem, egyszerűen belül a gyökérig lemenve azt ki kell jelenteni, igazzá kell tenni a reszkés, hogy nincs felettem hatalma senkinek. És ez olyan erős legyen, ez olyan bizonyosság legyen, hogy itt senki nem fog téged megkísérteni. Vagy ha igen, az csak azért, hogy hello, na, van még ott valami kis energia, és akkor, és sokszor bele kell lépni, és aha, nincs, hello, szia, szevasz, ennyi. Jó? Tehát, hogy azok az emberek tudnak följönni ebbe az 5. dimenziós létbe, akik teljes felelősséget vállalnak maguk iránt, gondolatilag, érzelmileg, cselekedetileg, és ez nem jelenti azt, hogy egyik napról föllépek, hanem szépen kicsit beteszem az egyik lábam, ide itt még van, még kicsit följebb, de egyszerűen úgy is kezdődhet ez az egész, hogy kijelented, hogy az új földön vagyok, hogy lehorgonyzom magam az új földre. És majd csinálunk egy meditációt úgy is, és szépen bekapcsolódunk oda. Jó, tehát, hogy átmenni egy magasabb szintre, az nem egy lépés, az nem egy hét, hanem az ugye visszacsatolások, látom, hogy hol vagyok, elengedem ezt, följebb, nyitva vagyok, befogadom az újat, itt megint volt valami, lehúzom, megint ránézek, tehát hogy ez egy ilyen kicsit lent, de hogy ez a lent mindig feljebb lesz már. Nem tudsz már nagyon lezuhanni. És ugye sokszor minél inkább lemész az energiái, minél inkább feladod magad, és megéled azt, ami éppen rajtad van energetikailag, érzés, elhagyatottság, szomorúság, kétségbeesés, magány, amikor teljesen odaadod magad, akkor annak ott vége, kinyílik a kapu, és mehetsz akkor egy magasztosabb önmegérkezésbe
lendül át ez az egész, és rájössz, hogy wow, ez ennyi volt. Jó? De hogy mindig ott van az, hogy nekünk kell kiemelni magunkat. Közben azt nézem, hogy kérdeztetek-e valamit, de lehet, hogy senki nem kérdezett semmit, csak én beszélek, és nem kérdeztek. Jó, de nem jó. Én szeretem, ha kérdeztek. Szóval, akkor a tértartás, ugye az, hogy teret adunk a másiknak, olyannak lenni, amilyen, ha az a másik még ficánkol, mert a fényed egy kicsit megbillentette, vagy mert nem válaszolsz rá, vagy mert megváltoztál, akkor egyszer nevet személyesre, lásd meg azt, hogy valamikor te is itt voltál. Lásd meg azt, hogy valamikor ugyanezt csináltad, és olyan együttérzésbe kerülsz a másikkal, hogy egyszerűen csak fölemeled, vagy szereted, vagy ez van, én is voltam ilyen, és amikor elmondod, hogy figyelj, megértelek, látlak, én ezeken átmentem, és amikor a másik észreveszi, hogy ez nem is szar, ezen nincs ítélet, nem vagyok balfék, lehetek az, egyszerűen könnyebben ki fog jönni ő is a régi minőségekből. Én nem mondom, hogy negatív, pozitív, vagy hogy ez rossz, hanem hogy egy alacsonyabb rezgésvilágból sokkal inkább ki tudunk jönni, azáltal, ha te is megmutatod magad, hogy figyelj, én ezen átmentem, figyelj, ugyanúgy szenvedtem, figyelj, annyit sírtam, mint állat, figyelj, olyan hülye voltam, mint állat, de ez nem baj, ez a folyamat hozzá tartozik, és amikor elismered magad, hogy Istenem, mekkora balek vagyok, vagy hülye voltam, vagy és tudsz ezen nevetni, mert nem teszed személyessé, az a másikban segít kioldódni a régi mintákat, hogy figyelj, egyszerűen nem számít, ne foglalkozz vele, vedd be a leszarom tablettát, tényleg nem számít, és amikor a másik érzi, hogy te tartod neki ezt a teret, hogy ő lehet, aki éppen tud lenni, mert mit jelent még az, hogy teret tartani? Nem ítélkezel. Megengeded, hogy az legyen, aki együttérzésben vagy, mert tudod, hogy mindenki átmegy, te is átmentél, neked is nyújtottak kezet, vagy neked is nyújtottak olyat, és főleg azt kell megtanítani, vagy megmutatni a másiknak, hogy nem számít, nem ítélkezünk. Jó? Egyszerűen a lélek úgy is vezeti a másikat, hogy följebb kerüljön, mert ugye ez az alapvető minőségünk, hogy örüljünk, hogy szabadok legyenek, hogy ne menjenek vissza a bűntudatban, ne menjenek vissza a lelkiismeret furdalásba, ez már dráma, ez már nem kell, ezt már így lerázzuk, azok, akik följebb vannak, egyszerűen, nincs hozzá közünk. És pont ez lesz a lényeg, hogy kihullanak bizonyos fogalmak a tudatosságodba, hiszen mivel ha itt elengedtél valamit, itt be fog jönni, ott leszel fókuszáltabb, és itt nem tudsz már kapcsolódni, nem tudod ezt a teret, ami tágul, ami te vagy, és meg tudod tapasztalni, nem akarod élezőkíteni, hogy Isten, és akkor nem megy, akkor így, és akkor te figyelsz, vagy azt se tudom, mi van, ugye, mert már itt vagy, mert már egy másik dimenzionális térben vagy. Itt vagy fizikai testben, de hogy másképp látsz. Ugyanazt a teret, ugyanazt a minőséget, ami kint van, te más látsz. Valaki még felhőket lát, van, aki észre se veszi az eget, van, aki már látja a felhőkben, nem is azt mondom, hogy hajókat fizikailag, vagy valami, hanem látja, mögé lát a térnek, és nem szemmel, innen, és szívvel van a kapcsolódás, érzed, vagy tudod, tudatosságot lehozza, hogy valami van ott. Van, amikor megkapod az információt. Szóval, hogy a tértartáshoz visszatérve így tudunk segíteni a másiknak, hogy el tudjuk mondani, hogy mi is voltunk ilyenek, nekünk is átment, de nézd meg, megcsináltuk, nézd, ebben nincsen rossz, nem kell ítélkezni, senki nem tesz rád ítéletet, és ugye, ahogy te megtanulod, hogy minden belőled indul, másiknak is megtaníthatod, hogy figyelj, ezt te gondolod, figyelj, ezt tükrözöd, és nézd, én nem ítélkezem. De kell ez még? Jó ez neked? Előbbre visz? Segít? Jó, tehát, hogy mindenki tanuló, és mindenki tanító az életével. Marian, Horváth, most egy kicsit visszanézlek titeket,
Horváth, nekem ez most nagyon aktuális, igen, mindig nagyon jó. Orsi, olyan jó téged hallgatni. Krisztina, nincs szükség kérdésre, pont arról beszélsz, amit hallanom kell. Én köszönöm szépen. Igen, azok jönnek, jó. Szóval, akkor a tértartás mennyire fontos, ugye, mennyire bekapcsolódunk magunkhoz. Ünnepek, ugye, hogy csak jól esően veszünk részt, de már nem ez a vallásos, ragacsos, és ez bármilyen ünnep, a húsvét, az október 23, emlékezzünk meg még az aradi vértanokról, még meddig, ugye? És akkor a még meddighez ide teszem, hogy még meddig kell itten a mágiától félni, vagy valami, egyszerűen ebből a szintből kilépünk. És nem úgy tudsz kilépni, hogy érzelmi megértésre találsz, hogy lejön neked az ott érzelmileg, hogy oké, ez van, kell ez még nekem, nem, mit csinálok, kilépek. És néha kell még az utolsó pofon, kell még az utolsó reszketés, kell még az utolsó tűz, ami levisz oda, hogy elég, köszönöm szépen, ennyi. És akkor nem, egyszerűen elég volt. Fogom magam, szeretetet választom, visszahúzna valami, szeretetet választom, jó? Tehát ugye, ahol a figyelem, ahol az energia, ott lesz a tapasztalás, de a hitrendszereket ki kell dolgozni, mert azok tudattalanul jönnek föl, mert minden fölfele igyekszik, minden most elindul egy tágulás irányába, inkább azt mondom, és ez a tágulás azt jelenti, hogy minden negatív aspektusunkat befogadjuk, és ha még itt valami be van szorulva, az a beszorult energia jön, és ki akar csapódni, ki akar csatornázódni, mit fog csinálni, keres egy szituációt. Ezért sem kell személyessé tenni, mert ha neked valami bajod van, az rólad szól. Pont arról szól, hogy beszorult valami, ki akar jönni, nézd rá, oké, van mögötte egy hiedelem, megértettem, följebb választok, megnyugszok, ezen a szinten létezem. Jó? Tehát az egész fejlődésünk arról szól, hogy a személyiségünket, ami el volt deformálva, és mindegy, hogy miért, elvisszük a pozitív irányba, megtapasztaljuk, és utána fölé emelkedünk. Nem lesz benne ilyen személyeskedés, jó? Szóval, oké. Semmi kérdést nem írtok. Mit írtam még föl? Olyat írtam még fel, ugye, mert összekevertem magam, azt akartam, hogy menjünk fel YouTube-ra, de közben rájöttem, hogy én itt szeretek lenni, meg itt értek el. Átvesszük a mások hitrendszerét, valóságát. Na, ez volt még egy pont, és ez beletartozik abban, hogy másik véleménye, hogy mit tudom én, megint kihal a föld, vagy mi, megint ez lesz, megint az lesz. Az emberek olyan könnyen mondanak jövőképet, nem belső tudásból, nem megélésből, hanem valaki által átvett információból, és képesek emberek berántani más embereket nagyon nagy marhasággal, ökörséggel, és pont azt kell megtanulni, hogy belőle figyelni, hogy elfogadni, hogy mit tudom, azt mondják, hogy nem is tudok már ilyen hülyeséget mondani, mit mondjak, segítsetek, hogy mit tudom, hogy megint a harp, jó? Tehát ez még így vissza tud jönni, és ha nincs róla tudomásom, akkor azt mondom, hogy nem tudom. És a tapasztalás nagyon cuki. Mert mint a villaága, vagy mint egy Y, vagy mint egy útjelző. Ha te azt mondod, hogy
itt van a teremtés felelőssége rajtad. Ha te azt mondod, hogy ezek a kondens csíkok, ezek a... Milyen csíkok? Segítsetek ki, létszi. Tudjátok, hogy a repülők hoznak, mit szoktak rá mondani? Na mindegy, azok a csík, majd valaki megírja. Hogy ezek a csíkok mérgeznek minket. Ezek a csíkok szórják a sok mérget. Nem jut eszembe. Így fog kihullani belőletek a negatív fogalom, mert egyszerűen leváltok róla, és utána már nem lesz hozzá közöttök, csak még képileg itt van előttem. Hogy itt vannak ezek a csíkok, és mérgeznek, és beterítik az eget, és chemtrail, köszönöm szépen, Felikén, puszi, közi. Szóval itt van a chemtrail, ugye, a kémiai mérgező anyag, és itt van az Y, hogy itt van egy tapasztalás, itt valamit te látsz, és amerre te gondolsz róla, arra fogsz tapasztalni. Szóval, hogy lehet, hogy az van, hogy chemtrail, és még pusztítanak, és még mérgeznek, és akkor bla bla bla, és akkor szemetek, wow, és akkor hazamegy az illető, vagy kimegy, és mit csinál, kinéz az égre, lát egy csíkot, már megint mérgeznek, kiadta a hatalmat, megkapja a méregadnak dózist energiában. Miért? Mert tudattalanul, vagy az ilyen tudattalanul csinálja, a felelősséget nem vállalva, egyszerűen elhiszi, beviszi igazságként, és kap egy ilyen tapasztalást, minden kivetítés, energetikailag viszont meg fogja tapasztalni. Viszont, ha te azt mondod, hogy én nem tudom, nekem volt egy nagyon jó tapasztalásom ezzel, a nyáron, amikor kimentem, a kocsit elvittem szerelőhöz, 8 órakor már úgy tűzött a nap, hogy azt hittem, hogy meg agylágyulást kapok. Egyszerűen csak azt láttam, hogy megjelentek a csíkok, szétterültek, és egyfajta energetikai árnyékot adtak. És én nem csináltam más, csak így beleálltam a sávba, és fellélegeztem, hogy úristen, micsoda, de jó, hogy van ez a tér, hogy nem égnek meg a növények, nem perzselődnek meg az emberek, bírják, tehát hát kaptunk, tehát honnan nézem, mit veszek észre belőle, és arra fut ki a tapasztalásom. És miért mondom ezt fontosnak? Mert itt valaki azt mondja, ez chemtrail, tudja, ott volt, látja, csinálja, nem. Bevet valamilyen valóságot, magáénak hitte, és fújja, és húzza be a többieket, és wow. Ugye a mi szintünkön már egyre kevesebben vannak. Nem tudom, átvettem a jó oldalát, megtapasztaltam, lehet, már levédik. Ugye olyan sok minden energia jön be, olyan erős a nap, olyan erős a sugárzás, hogy ez áldásos lehet. Lehet, hogy majd átváltanak aranyra, hogy aranyat fecskendeznek be a térbe, vagy stb., és visszaveri jobban, hogy megvédjék ezt a... Most nem tudom, hol tart a tudomány, de mi volt? Egy tapasztalásom volt ezzel, és eldönthettem, hogy hogyan gondoljak rá. És ahogy én rá gondolok, ahogy én figyelem, saját magamnak egy pozitív irányt döntöttem el. Nem hallgatok a másikra, nem hallgatok azokra, akiknek nincs tudásuk. Mi az én tudásom? Hát fogalmam sincs, hogy mi ez. Tudom, ott vagyok? Nem. Lejött már nekem a belső csatornán az infom? Nem, de valamit sejtek, hogy ez jó. Oké, akkor legyen ez. És mit csinálok? A saját világomban egy saját tapasztalást. És ezért mondom nektek is van egy saját tapasztalási világotok, egy saját kivetített világotok, és ahogy jön egy tapasztalás, hogyan nézel rá? Arra elágazik az út. Jó? Oké, szóval chemtrail, kondenscsík, igen, az volt a régi, most a chemtrail, mert hogy mérgeznek minket, és akkor Gulyás Gábor, ha több ember szövetségben próbál visszahúzni szándékosan, kilépek onnan, egyszerűen kilépek abból a minőségből, tehát lehet az a válaszom, amikor te nem tudsz, amikor folyamatosan húznak, és leszekálnak, leszedálnak, és valamiért ott hagyod, és mész a szíved után, újabb kapcsolataid lesznek, szándékosan lehúzni. Mi az, hogy szándékosan lehúzni? Kárt akarnak benne tenni, okozni, lekicsinyíteni. Ugyanez a minta,
nincs felettem hatalmas elmének, senkinek, oké? Oké, Gábor, és amikor azt mondod, hogy úristen, ezek még mindig itt baszakodnak velem, akkor szevasztok, parasztok, én nem vagyok veletek, megyek, élem az életemet. Ugye, ahogy mondtam, mindenkinek van egy saját kivetülése, mindenkinek saját felelőssége, és csak azt tud feljutni erre az 5D szintre, aki minden szinten felelősséget vállal. És ez nem úgy, hogy emelkedünk, rózsaszín buborék, jaj, de jó, hanem kőkeményen ott kell lenni, mi a minta, fölé menni, megnézni, felelősséget vállalni. Mit mondok? Mit teszek be a térbe? Milyen rezgést teszek bele? Milyen érzéssel teremtek? Érzéssel teremtek. Jó? Szóval Gábor, otthagyni azokat, egyszerűen hátat fordítani, kilépni abból. Tehát neked nem kell visszamenni, csatározni, nem kell bizonyítani. Senkinek semmit nem kell bizonyítani, belül tud, hogy ki vagy, mit érsz, és menj a szeretet és a lelked után. Oké, ez így. Sárvári, ami úristen, de szép vagy. Sziasztok, holnap újra nézem az egészet. Hihi. Nézd újra, drágám, mindenki csoda szép. Te is ragyogó vagy. Szóval, van-e kérdés? Most már kivesztem, szerintem lehet, hogy egy kicsit zajongani fogok, mert olyan furcsán hallom magam. Ha van kérdésetek, akkor hozzátok. Kicsit majnálom. Na, remélem hallotok, most már visszajöttem füles nélkül. És nem csak, hogy füles nélkül, de hozok egy ilyen kis háttérzenét is majd, hogy hangolódjunk lassan. Ha visszajeleztek, hogy mit hallani, mit nem, akkor azt megköszönöm. Szóval, Zsóka sípos, ugye, ha nem igényli szóval, de látom, hogy elfolytja a félelmét valakit súlyos betegség diagnosztizálása után, tele van félelemmel, csak a szeretetem tere marad, a minden, amit tehetek. Ugye, ha nem igényli szóval, de látom, hogy elfolytja a félelmét, aki súlyos betegség diagnosztizálása után tele van félelemmel, csak a szeretetem tere marad, a minden, amit tehetek. Igen, tehát ő már, ugye, aki nem igényli szóval, aki nem igényel segítséget, az be van zárulva. Ha ott valamit nagyon elfolyt, tele van félelemmel, lesznek ilyen lehetőségek, hogy valamit kipukkasztani, ott valamit ki fog jönni, de nem tudjuk erőltetni, és lehet, hogy az a másik, aki már egy súlyos betegséget diagnosztizált, az ott lehet, hogy meg kell, hogy tapasztalja azt a betegséget, hogy abból ki tudjon jönni, vagy abból, de hogy ha nem igényli szóval, akkor nem befogadó, ugye, akkor egyszerűen fogsz róla beszélni, és így el fog menni, így. Tehát itt hiába mondod, teszed ki a szíved, ha ő azon van, hogy azt a súlyos betegséget megtapasztalja, és lehet, hogy ez a súlyos betegség egy olyan lehetőség neki, hogy amikor ott lesz a legalján, egyszerűen belekapaszkodik a lelkébe, és kiemeli magát. Ugye mindenki úgy saját magát emeli ki, és nagyon sokszor trauma által, nagyon sokszor betegség által, nagyon sokszor kell egy olyan döntést hozni, hogy visszakapja az erejét. Szóval, hogy azt hiszük, hogy segítünk a másikon meg. Jaj, de jó, majd de jó, jaj, de azt a nagyon mély lépést, azt a nagyon mély döntést, a
magam felé, az életemet választom, a felelősségemet a kezembe veszem, azt mindenkinek magának kell meglépni. Ugye ez, amikor átmész a tűfokán. Senki nem tud segíteni, de igen, Zsóka, ilyenkor csak szeretetet, együttérzés, ott van az, hogy segíthetsz, vagy csak itt vagy, és ő beszél. Tudod, az is nagyon sokat segít, hogy csak ott vagy, és csak hagyod, hogy beszéljen. Lehet, hogy soha nem tudta kimondani, és lehet, hogy azáltal, hogy te teret tart, ő beszél, felcsillan valami, de lehet, hogy csak folyamatosan beszél, mert figyelmet kíván, vagy szeretetet kíván. Szóval, hogy igen, nem nyomulunk. De van, amikor kipukkad egy ilyen, és szóval, hogy minden helyzet más, és minden helyzet, ahogy kiforja magát, tehát minden pillanat tökéletes. Szóval, ahogy sikerül, és nincs benne személyeskedés, valamit segít elindítani, vagy lezárni, szóval, hogy nincsen jó meg rossz döntés, tapasztalás van, és ugye ez, ami még nagyon fontos, hogy sokan el akarják kerülni a tapasztalást, és följebb ugrani, közben nincs hova menni, mert folyamatosan megyünk, és pont ez a gyönyörű benne, hogy megtapasztaljuk azt, hogy hogyan jövünk ki a szarból, megtapasztaljuk, hogy hogyan vesszük vissza a saját erőnket, nem letudjuk az egészet, és megúszásra játszunk, hanem hogy wow, megcsináltam, és ez az az igazi én, ami én vagyok, tudod? Hogy nem kerüljük el a helyzeteket, és ha egy hétig is zajgonyászunk a szarba, de onnan valamit kihozunk. Szóval, hogy egy folyamatos növekedésben vagyunk, nem elérni kell, hogy most fölugrunk az 5. dimenzióba, jaj, de jó, hanem onnan is. Még változunk, még csiszolódunk, még magunkra ismerünk, és azért vagyunk itt, hogy most gyógyuljunk, hogy tanítsunk, nem azért, mert ezt csináljuk, de nem azért vagyunk itt, hogy nem. Azért vagyunk itt, hogy megértsük az energiát, hogy megértsük, hogy hogyan teremtünk, megértsük, hogy lesz az A lépésből a B, és nem úgy, hogy csak meglépem, hanem hogy megtapasztalom. Ugye a tapasztalás által a lelked, az eszenciát kinyeri, kivonja, a bölcsességet, hogy jön tapasztalás által. Oké, szóval Gulyás Gábor, élettérváltás, értem, köszönöm, igen. Tehát ha nincs már ott támogatás, nincs már ott lehetőséged, ajtó becsuk, új ajtó kinyílik, tuti, lehet, hogy több is. Zsóka, egyetértek, régen még nyomultam volna segítséggel, de ma már nem teszek ilyet, köszönlek. Én is, puszi. Anna, nagyon jó hallani a csengő hangod és a háttérzenét is. Csing. Szóval, hogy mindenki a saját maga tapasztalásáért van itt, kiemeléséért, illetve hogy a megértéséért, a magasabb minősége, hogy magába tudja ölelni, fel tudja őt emelni, ellen tudunk mondani, meg tudjuk lassítani a folyamatot, de valójában mindenki elindul, és megszenvedi így vagy úgy, de hogy ez mindig csak egy pozitív eredménnyel zárul, akkor is pozitív, ha az illető elhagyja ezt a teret. Az is pozitív. Jó. Van-e még valami? Clara Kroll is watching. Szia drága Edith, Posta Bálint, sziasztok. Szóval, hogy jó, nem írtatok most semmit. Még lesz egy, nem sokára egy kicsit lelassítom magam, meg titeket is, hogy lesz még egy etap.
nézem itt a laptopot is, és ha nincs kérdés, vagy kezdem akkor egy kicsit lelassítani ezt az egészet, csinálok egy kis összefoglalót, hogy mit vettünk ma, és akkor bemerülünk egy ilyen szeretős, hálás, kapcsolódós, jövőbeli énünkhöz kapcsolódós, azt is egy kicsit kinyitjuk, mit jelent, hogy jelent az, de lehet, hogy abból majd csinálunk egy újabb bejelentkezést, szóval, hogy most így eldaráltam sok mindent, amit mindig elmondok, hogy minden pillanat új, ez is, és hogy bátran beleengedheted magad, belelazultan, mert nincsen jó és rossz tapasztalás van, és nyilván van egy magasabb rendű valaki, aki megnézi, vagy benned, és följebb választ, mert hogy a megnyílás felé vagyunk, de hogy ez a pillanat is rendben van, és ez is rendben van, és amikor jelen vagy, a teljes jelenlétedben vagy, akkor kilépsz az elméből, és akkor nem foglalkoztatnak a földi kicsinyisségek, a földi beszűkítések, az aggódnivalók, és mivel nem aggódsz, kihullanak a tapasztalásból is azok a szituációk, amik megfojtanának, ugye? Mert hogy ott vagy egy teljes bizalommal, hogy minden rendben van, minden érted történik. Minden időben megérkezik, a pénz megérkezik, a barátok megérkeznek, minden folyamatában van. Dalma, gyere a kérdéssel. Ugye, és akkor itt azt mondtam, hogy ünnepek, de mindenki úgy tölti, ahogy szeretné, de belül meg fogod érezni, hogy te vagy az ünnep, a te kozmikus minőséged, a te tisztaságod, a te magasabb rendű életviteled, amit már képviselsz, és a súrlódások ellenére is ott van egyfajta megengedés, tértartás, ott van az, hogy mindenkit hagyok olyannak lenni, amilyen, és ha ellenem jönnek és nyugodtan kirakhatom a másik ember szűrét, vagy éppen megmondhatom, hogy hello, de hogy utána már ez új pillanat, nem tartom magamban, nem fokozom, nem kreálok új nehézségeket. Dalma, ha rálátok a mintára, de változtatni még mindig nem sikerül, mi a következő lépés, hogyan lépjek ki belőle. Hozzá egy konkrét példát, Dalma. Nézzük meg. Jó, írd le, légy szíves, nézzük meg. Azt mondtam már ilyenkor, hogy van, amikor még egyszer-kétszer belefutunk. Azért, hogy érzésekben az érzelmi megértés, a teljes tapasztalásba beleengedjem magam, hogy ne csak így távolról egy kicsit megtapasztalom valami, hanem hogy ha fáj, akkor fájjon, és onnan tudok kilépni. Vagy még mindig valami nincs meg, és még visszamész oda egy kicsit, még egy kicsit megérezni, még valamit leszüretelni, még valamit oda rálátni. De nyugodtan hozd a konkrét példát, nézzük meg. Jó, szóval, hogy van úgy, hogy rálátok én is a mintára, vagy ráláttam, de nem tudtam kilépni belőle. És mindaddig nem tudtam kilépni, amíg oda nem csaptam az asztalra, nem vállaltam saját magam, és valamikor meg kell tapasztalni fizikailag, hogy már pedig én beleállok, már pedig én nem félek, már pedig én kimondom, míg ha összeomlik az életterem, akkor is kimondom, mert most ez itt van, és ez az én igazságom, és végre, és akkor valami megváltozott. Tudom, most már tudtam eddig is, hogy mi a minta, de beleadtam magam. Például feszült leszek hirtelen jött helyzetben. Oké, mi van ott mögötte? Nem leszek elég jó. Rossz leszek. Elveszítem a szeretetet, ugye?
hirtelen jött helyzetbe nem bízok. A hirtelen jött helyzetben, amikor már valaki magasabb, azt mondja, hogy oké, rendben, nyitott vagyok, várom a lehetőségeket, mert ha jön egy szituáció, arra már megvan a magasabb válasz, megvan az alacsonyabb válasz, megvan a közepes válasz, minden idővonalon van egy válasz, minden rezgéstartományban. De ha feszült leszek, hirtelen jött helyzetben, lenyugszom, nyitott vagyok, nagyon fontos, nyitott vagyok, bármi bejöhet. Dalma, rajtad kívül nincs senki a világodban. Bármi bejöhet. Jó? És azért jöhet be bármi, mert ott van mögöttem már egy új, nem új, hanem ott van egy hirdelemrendszer, hogy biztonságban vagyok. Kiemelnek. Jó lesz ez nekem. Értem van. Érted? Szóval, hogy van egy ilyen, hogy feszült leszek egy hirtelen jött helyzetben, nyitott vagyok, de nem tudom nyitott lenni, akkor azt jelenti, hogy itt még alul hiányzik pár kis tégla, amit be kell tenni, hogy rendben, biztonságban vagyok, rendben megoldódik, minden rendben lesz. Jó, ezeket ha alá stócolod a kis faladra, lehetsz nyitott. És a másik, nyitott vagyok, miért? Bármi történik, szeretem magam. Megkérdőjelezhetetlen. Ez nagyon fontos. Bármi történik, például feszült leszek, mert hirtelen bejön a liftben egy behemót, aki mindig beszólt, mert és akkor már meglátom, és már megint jön, és bántani fog. Ugye? Bármit csinál, én vagyok itt magamnak, én szeretem magam. Nem tehet senki ellenem semmit. Rendben megoldódik minden. Mi hiányzik? Most mi az a következő lépés? Mi az a stócolni való hiedelem, amit energetikailag meg kell adnod magad, hogy és aztán lehet, hogy azt mondja, hogy lesz olyan, hogy jön valaki, és azt mondja, most de már megint hülye, ez még mindig olyan hülye. Ülök, aha, hülye vagyok. Ez is egy aspektusom, hogy valamilyen helyzetben hülye vagyok, mert be vagyok programozva, mert be voltam programozva, el tudom fogadni, át tudom ölelni, hogy bazd meg, elcsesztem, én megint akkora barom voltam, milyen hülye vagyok, vagy ítélkezem, és nem akarom látni, és megint jön, és megint jön, és megint nyom, és feszült leszek a hirtelen jött helyzetben, vagy átölelem, hogy igen, van, amikor hülye vagyok, igen, van, amikor elcseszek dolgokat, igen, van, amikor még félelemből az ego válaszol, van, igen, átölelem, ez is én vagyok, de hogyha ítéletet teszel rá, akkor megint jön, és megint jön, és megint, és még nagyobb jön, akkor a pofont kapok, hogy ott fogok összeomlani, hopp, pillanat, vissza kell jönnöm, a sütő leállt, mindjárt jövök, bocsánat. Ez itt csipog. Itt is vagyok. Szóval, hogyha hirtelen valamitől félek, ugye ott be akarom biztosítani magam, akkor még nem vagyok bekapcsolódva, még nem fogadtam el dolgokat, nem fogadtam el, hogy tévedhetek, nem fogadtam el, hogy lehetek hülye, mert valaki mindig meg akarja mondani, vagy bántani akar, vagy nincs rá jó válaszom abban az időben, nem tudok okosat mondani, kimondhatom, hogy nem tudom. Tehát kimondhatom, hogy abban a pillanatban mi van bennem, ezt most én nem tudom. Vagy időt kérek, vagy valami, érted, Dalma? Ha még beljebb tudsz menni, menjél, ha van infót hozzad. Szóval, hogy hogyan szól ez rólad? Miért leszek feszült, hirtelen jött helyzetbe? Kérdezd meg. Menjél beljebb. Szeretem a szabad szállt. Köszönöm szépen. Teljesen igazad van. Hála, hála. Nem baj, majd kivágjuk. Nem vágunk ki semmit. Adi. Így marad. Így marad. Szóval, ez is, értitek? A szabadság. Miért kell kivágni? Hogy mondom azt, hogy bassza meg, vagy valami. Úgy mondom, hogy valakit megbántok, vagy úgy mondom,
hogy felnyitok valamit, vagy van benne egy kedvesség, szeretet, ezek mögött, a szavak mögött milyen energia van. Mi az belső szándék. Jó? Tehát, hogy oké, Dalma, édesem, érted, szuper, akkor majd jöhetsz egy visszaigazolással, hogy meglépted, vagy kinőtted, vagy beleálltál, és megtapasztaltad, és nincs ítélet rajta, és amikor beleállsz, akkor már elmúlik a félelmed, mert ez vagy, meg mindenki azt gondolod, amit akar, ez vagyok, én magamat szeretem, a pillanatban. És persze, csiszolom magam, hogy az egómat letegyem, csiszolom magam, hogy a rám tett negatív mintákat letegyem, mert megfullad a lelkem, de így rakjuk ki. Jó? A sütőt vágjuk ki. Oké. Ja! Zufi, összeraktam. Azt hittem, azt vágjuk ki, hogy beszélek. Nem, a sütőt már lekapcsoltam. 10-ről érdekes lenne kivágni. Oké. Na, itt vagyunk most már másfél órája. Ha nincsen kérdés, jaj, ez nagyon cuki volt. Mert egyébként ezt most el kell mondanom, annyira jól jön össze, hogy a Dalma írta, szeretem a szabad szád. Erre Attila írja, nem baj, majd kivágjuk. És mondta, hogy nem, a sütőt vágjuk ki. Szóval egy cuki, tök jó. Jó. Akkor kicsit lejjebb jövünk. Remélem jól vagytok, szupik vagytok, ügyesek vagytok. És akkor egy ilyen meditáció keretében, vagy nem is meditáció, hanem egy kicsit elcsendesedés, kicsit önszeretet, megnézzük ezt a kapcsolódás jövőbeli énünkkel, csak egy kicsit bele, hogy hogyan szólhat ez rólad, hogy hogyan teremtesz, hogy hogyan tudsz ugye egy kicsit az lenni, vagy hogyan tudsz följebb menni. Hát igazából nem is följebb megyünk, hanem megengedésbe megyünk át. Szóval, hogyha nincsen kérdés, akkor majd úgy átismételtük, amit ma vettünk. Én úgy vettem ki a teremtést, mindig érzésbeli a teremtés, mindig érzésekkel teremtünk. Ugye a tudatalatti is mit csinál? A bennünk lefolytott vagy tudatalatti érzést is feldobja, hogy rálássunk, és teremt hozzá egy szituációt. Szóval, hogy régen én, nem tudom, 10 éve olvastam a Hatorok által a teremtést, mindegyikben érzelem van, mondhatnám a Saint-Germain vasart, lehet, hogy össze fogom szedni, és akkor kinyitjuk, de a lelkünket az öröm, a nyitottság, a rácsodálkozás, a szeretet vezérli, ez az alaptermészetünk. És a leginkább lehetséges jövő felé ugye az érzelmek által megyünk. Na most millió és millió jövőképed van, minden már itt van. És ugye mit kell belefektetni, amikor teremteni szeretnél? Leginkább az idődet. És nem is úgy vagy, hogy tárgyakat teremtesz már, hanem az elégedettség érzését, a szeretet érzését, az öröm, a szabadság. Ugye, hogy amikor már
bekapcsolódunk magunkhoz. Ezek már mind itt vannak, ugye? Tehát automatikusan benne vagyunk abban a térben, a léleknek annak a terében, ami mi vagyunk, a jólét, a bölcsesség, az áramlás, a könnyedség, az öröm, a hála, tehát ezek a magasabb minőségek, amikor itt vagyunk, és itt tartózkodunk, egyszerűen nem is kell tudatosan teremteni, hiszen az érzések teremtődnek, mivel ezek kavarognak körülöttünk, ezek vagyunk, ilyen dolgok érkeznek vissza, ugye, amiért hálás lehetsz, amiért megbecsülheted az életed, még inkább örömteli. Szóval, hogy a teremtés ilyen szinten szinte automatikus, mert meg vagy elégedve, be vagy kapcsolódva, örömmel vagy, hálával vagy, egyszerűen olyan térben rezegsz, amiből mindegy, hogy mi jön vissza, ilyen életérzést fog benned kelteni. És nem ültünk le, hogy leülök és hálás leszek, leülök és megbecsülök. Igen, a kezdő lépés az, amikor visszaadom magamnak a megbecsülést, visszaadom magamnak a szeretetet. A következő, amikor már ugye a nyitott szívvel itt tartózkodsz, amikor bármi jöhet, áthaladhat rajtad, és a végén nem akad meg benned semmi, még ha valaki lehülyéz, az is így átmegy, tehát nem számít, mert tudod, hogy és utána már ebben a térben tartózkodsz. És amikor csak figyelsz egy kicsit befelé, ebben a nyitottságban, ebben a jóleső érzésben, ebben a megengedésben elidőzöl, akkor bevillanhatnak, bejöhetnek olyan tiszta képek, vagy vágyak, amik örömet okoznak neked, ami kapcsolódik valamelyik jövőképedhez. És itt nem az van, hogy erőltetetten kialakítjuk és fókuszt tartunk rá, hanem figyelünk, és megnézzük, hogy például mi az a vágy, ami kinyílhat ebben a szeretetteli, örömteli térben, van egyáltalán vágy. Például valakinek lehet, hogy az a vágya, hogy egészséges legyen. És akkor itt van ebben az örömteli hálatérben, megvan már ugye ez a jövőkép, hogy egészséges vagyok, és mit csinálok? Adok hozzá örömöt, adok hozzá hálát, még egy kicsit adok hozzá, mert hogy ez már van. Mi történik? Bocsánat, egészséges vagyok. Szóval, hogy az történik, hogy az az energia ott még inkább besűrül, még több és megnyilvánul. Szóval, hogy lehet fókuszálni, lehet kialakítani vágyképeket, ami belül ezen a szinten már nem egós vágy jelenik meg. Ezen a szinten már egy olyan tiszta vágy jelenik meg, ami a fölülről jön, a belső lényedből, a szívedből, belőled, és már nincs elválasztottság, de az a vágy, az mindig arra mutat, hogy hello, nézd csak, ez már van, nézd csak, ez a következő lépés, nézd csak, ez lesz, nézd csak, mert a vágyat nem te találod ki, hanem ott bejön. És csak figyelj egy kicsit, amikor csücsülsz ebben a szeretetben, ebben az örömteliben, ebben aki vagy, az vagy, a rendben vagyok, a szeretetben vagyok, a megbecsülésben vagyok. Szóval, ha egy kicsit csücsülsz benne, akkor milyen tiszta vágyad nyílik ki, milyen olyan, ami, megint elmondom, nem erőltetett, nem hiányon alapuló, nem, hanem hogy itt belül milyen pici jövőkép, jövőben léned kopogtat, vágyon keresztül a lelkednek és hív, hogy figyelj rá, mert az már van. Ne tagadd le, ne tedd hiánnyá, hanem örülj, hogy aha, már látom, aha, már érzem, aha. Régen a hatorok
nem tudom, mi most a neve annak, de majd megkeresem talán. Ugye azt mondták, hogy üljél le napi 15 percre, minden lehetőségek gömbje eszem. Ez volt a gyakorlat. Üljél le, nem tudom, 10-15 percre, és képzeld el, hogy milyennek szeretnéd magad, és amit elképzeltél, azt ültesd le magaddal szembe, és a köldök csakrádat az ő köldök csakrájával, ezüst, vagy nem tudom milyen fonallal áramoljon az energia, hogy figyeled, és örülsz neki, hogy az már van, hogy áramlik az energia onnan ide, innen oda, és aztán egy idő múlva üljél bele abba a helyzetbe, amikor már megvan. Ugye, hogy ők már 10-valahány éve finoman átadták ezt, és eljutunk arra a szintre, amikor ugye ebben a minőségben élünk, rálátunk már a vágyunkra, megköszönjük, hogy az már van, és manifestálódik. Tudom, hogy hogyan nem, tudom, hogy mikor nem. Megéltem? Igen, megéltem már itt bent, igazzá tettem, átrezgett a lényem, valamilyen szinten meg fog jelenni. Úgyhogy csücsüljetek egy kicsit, és csak figyeljetek befele ebben a szeretetben, milyen minőségű vágy, megjelenik-e egyáltalán, vagy egyszerűen az is jó, ha nincs bennetek vágy, mert úgyis ezen rezgésből lejön valami, és míg lejön valami, az alsó terünkből is feljöhet valami, de ez így folyamatos. Szóval, hogy nem egy elmebeli teremtésről van más szó, hanem a lényünk által egy felsőbb minőségünkből leképzett, ami rajtunk keresztül vágyként nyilvánul meg, amit elfogadunk, igazzá örömtelévé teszünk, és hálásan kimondjuk, hogy már van, és megéltünk. Tehát a tapasztalás, ugye ez is egy kivetítés lesz. Ez is egy kivetítés, egy érzésen alapuló kivetítés. Itt van az, hogy nincs szükséged semmire, itt van az, hogy boldog vagy, és valójában itt van a függetlenséged is. Bármi bejöhet. Nincs szükséged senkire, semmire, teljes vagy, elégedett, és ez az örömteli, megbecsült energia, ez a hála, ez hozza a többi tapasztalást is. Az, hogy minden rendben van veled, hozza azt, hogy minden rendben lesz. Nem kell erővel megoldani a dolgokat. Egyszerűen, ha valami elakad, ugye áramláshoz visszatérve, akkor nem nyomom, nem megyek túl, hanem hátralépek. Akkor lehet, hogy még nincs itt az ideje. Lehet, hogy tudom, hogy ezt akarom csinálni, de nem most. Lehet, hogy pihennem kell, hogy regenerálódjak, mert lehet, hogy valami nagy váltásban leszek. Hogyan tekintek arra, hogyha valami elakadásom van, ugye, a villa vagy az Y? Hogy nyitom ki az újabb jövőképemet? És akkor áramlásban. Egyszerűen fogod érezni, amikor nem megy valamit csinálni, én se festek minden nap, valamikor nem megy, és egyszerűen azt érzem, hogy rá se tudok nézni a vászonra, a festékre, pedig nagyon szeretem, de nem megy, egyszerűen megerőszakolnám magam, és akkor hagyom 2-3 napot, aztán valami bejön, kinyílik, és csinálom. Szóval, hogy ez is egy áramlás, hogy figyeljük az energiákat, nem a saját ritmusunk szerint élünk már, amit megtanultunk, hogy ennek így kell lenni, úgy kell lenni. Amikor valami nem megy, leülök, abba hagyom, pihenek, ránézek, valami nyitott vagyok, hát ha valami meg akar jelenni, ugye a nyitottság, ez is ide tartozik. Szóval, hogy a ritmusunk az ilyen hullámzó lesz, de mégis olyan lesz, ami követi a lelked megelégedettségét. Pihenéssel, aktivitással, semmittevéssel, bekuckódással, elmélkedéssel, aztán megint tudod csinálni, amit szeretsz,
de pont ez a lényeg, hogy az energiákat figyeljük, mit lehet, mit nem. És ez már nem is egyszerűen, ugye ott lesz a belső figyelem, hogy jó érzés most ezt csinálni, most nem tudom, most ezzel megterhelném magam, most ezzel erőn felül mennék bele. És ez már nem az áramlás, ez azt jelenti, hogy nincsenek itt az ideje most, ugye? Szóval, hogy ezt is figyeljük áramlásban. Lehet, hogy most nincs bennem vágy, de tudom, hogy amikor a vágy jön, akkor időzök vele, és hálás vagyok, és tudom, hogy van. Én minden este úgy fekszem le, hogy ezt kinyitom a szívem, a lelkem, ugye, mert hogy rizseg a nap, változik, napon belül is hullámzások vannak, és hogy egyszerűen csak hálás vagyok, és figyelem az energiateremet, a szeretetet, az vagyok, és ez nem ilyen, hogy küldök mindenkinek szeretetet, meg legyen a földön béke, hanem a saját teremben vagyok, amit nagyon élvezek, amiben senki nem hiányzik, semmi nem hiányzik, ez a létem, ez a létérzés, és egyszerűen így megyek aludni, hogy ezt a létérzésbe fölhelyezem magam, teljesen relaxálom a testemet, elengedem, mintha már testem se lenne, figyelem az energiákat, élvezem, ahogy itt egy kicsit nyom, de kilazul, ott bizsereg, jaj de jó, nem nyúlok hozzá, nem akarom megváltoztatni, hanem benne vagyok a tapasztalásban, és erről egy magasabb rezgéssíkról megyek aludni. Szóval, hogy alakítjuk a saját világunkat önszeretettel, megértéssel, megengedéssel, belelazultsággal, tehát, hogy nem megyünk szembe az elme akarattal, azzal, ami van, amit érzel, hogy hello, most a fejem dönt, vagy az energiát érzem, fogod érezni, hogy nem fog menni. Tehát egy szinten már áramolsz a lelkeddel, az energiákkal. Most ideje van, most nincs ideje, most annak van ideje, hogy egy hete megígértem, hogy társaságban menjek, de 2 nappal ezelőtt egyszerűen valami dolgozik. Akkor nem megyek a társaságba, akkor hagyom, lélegzek, figyelem, és ez öröm. Tehát mindig az lesz az öröm, ami a lelkednek jó. És nincs semmi veszteség, hogy nem tudsz semmiből se kimaradni, mert a saját teljességedet nyitod ki. Nem tudsz senkiről lemaradni. Mindig be vagy kapcsolódva. Mindig be voltál, és mindig szeretve voltál. Egyszerűen most van itt az ideje, hogy teljesen kibújjunk abból a ránk kényszerített tojáshéjből, ami már fenekünk is kilóg. Szabad vagy. Nem kell mások véleményére várnod. Örök létezésben vagy. Bármilyen betegségnek tűnő tünet is a teljességedben van. Csak ne rögzítsd be. Engedd, hogy gyógyulássá váljon, mert történik. Figyeld meg magad, teljesen megengedésben vagy-e,
teljesen átengeded ezt a pillanatot, vagy van-e valami távolság, energetikai távolság közted és a pillanat között? Van-e valamire, amire vársz? Van-e valamit elutasítasz? Van-e, amivel nem értesz? Van-e valami, ami nem engedi, hogy teljesen odaad magad a pillanatnak? Vagy teljesen itt vagy, és történhet bármi. Érzed ebben a teljes megengedésben, hogy minden belefér a pillanatba, anélkül, hogy kitalálnád, mi az, ami belefér. Érzed-e, hogy ebben a megengedésben nincs elvárás, de ebben a megengedésben akár lehet egy gyengéd reszketegség is azoknak, akik kezdik, amikor odaadod magad az ismeretlennek, ugye? Mit jelent ez? Minden pillanat új és ismeretlen. És ha ezt megérted, fel tudod magad adni a kényszereket, a kontrollt, a félelmet, hiszen nincsen hatalma, nincs kontroll a következő pillanatodban, csak megéled, csak megéled, csak megéled. Oda tudod-e magad adni teljesen? Ha nem, el tudod-e fogadni örömtelen, hogy valami még van itt, és amikor el tudod fogadni, ne akard megváltoztatni. Csak fogad el, hogy van még némi feszültség. És amikor elfogadod, kioldódik. Nincs mit visszafogni, nincs mit visszatartani. Amit ki kell mondani valamiért, tudjuk, hogy miért nem. Lehet, hogy azért, hogy butaságot mondjunk, hogy rálássunk és felüleljük a butaságunkat, és kioldódjon. Hogy nem kell attól tartani, hogy jaj, én majd hülyeséget mondok, ugye? Nem tudjuk, mit hoz a pillanat. Maradj, aki vagy. Minden pillanat érted van. Ami akadálynak tűnik, az is azért van, érted van, hogy figyelj, ne ismételj, ne erőlködj, legyél nyitott, amikor nyitott vagy, feljebb rezegsz, másképp jönnek a meglátások. Nem válaszolunk, nem reagálunk, nem futunk vissza a régi programba. Egyre mélyebbeket tudsz lélegezni magadba, sőt, lassan majd úgy érzed, hogy mintha testen túl lélegeznél, mintha nem csak ez a tér vagy. És minden tudatos légzés visszahoz téged ide, teljességbe. Bármilyen szinten vagy is, egyszerűen tudod, kiemeled magad. Ne ítéld meg magad, semmiképpen. Ne akarj valaki lenni, mert az azt jelenti, hogy ami most vagy, az nem elég jó, az nem. Ha a vágyadban nyílik ki egy új minőség, az kinyílik, akkor örömtelien mész. Azzal elégedj meg, azt becsüld meg, aki most vagy. Nem a külsőségeket, hanem belül, aztán majd ez átragyog. Sőt, nem fog számítani a külsőség.
Nem lesz egyfajta függőség, hogy a külsőségeken keresztül változtass. Nem számít. Az számít, minél többet vagy magaddal ebben a megbecsült térben, ebben a teljességben, ebben, amikor mindent elengedsz. Nem számít a vélemény, nem számít a tudás, nem számít, hogy milyen bölcs, vagy nem számít honnan, nem számít. Bármi, amit feldob az elme, nem számít. Csak jelen vagy. Teret tartasz. Ragyogsz. Te vagy az ünnep, a karácsonyod most. És ahogy elkezdtük az utunkon, ugye, hogy légy hálás minden kis dologért, légy hálás, ez már automatikus. Egyszerűen már fölléptél ebbe a magasabb rendű életbe, ebbe a minőségbe. Hálás vagy a jó ízű falatokért. Hálás vagy, hogy esik az eső, vagy a hó, vagy hogy éppen lucsok van. Mindegy, nem számít. Egyszerűen te vagy. Az élet van, és te meg örömmel befogadod. És aztán kilépsz az elméből. Nem tartasz meg semmilyen gondolatot. Meg tudod állítani, amikor felmerül pillanatban. Nem szűkül be a tudatosságod egy gondolatra. Nem teszed jelentőségtelivé. Nem számít. Az számít, hogy figyelsz, és mindent magadévá teszel, amit érzékelsz. És átmegy, és már nincs meg, és nem fogod meg. Magadat tapasztalod, amit érzékelsz. Minden olyan hiedelem, vagy minden olyan dolog, ami zavart az életedben, egyszerűen eltávozik, mert nem teszed jelentőségtelivé. Ha eddig nem tudtál zajban aludni, és csak sötétben tudtál, nem számít, most zajban is tudsz, mert egyszer elengeded azt a hiedelmet, hogy nem tudok aludni zajban. Mindent elengedsz végül. Még a jókat is elengeded. Mindent feladsz, és nézd meg, hogy érzed magad.
fizikai síkon, hogy elengedj minden fizikai kötődést. Engedd magad érezni, hogy megnyílhassanak az érzékeid, az angyaliak. Minden érzés értékes, minden. Egyenrangú, nincs megkülönböztetés. Mindegyik olyan, amilyen. Már a következő pillanat is más. Te döntöd el, hogy valamit megtartasz, meg akarod-e tartani, vagy átengedsz mindent, átengedsz mindent. Nincs ragaszkodás. Figyeld meg, hogy érzed most magad. Mindent elengedsz, mindentől szabad vagy. Bármikor fel tudsz ide kapaszkodni, bármikor. Tiéd ez a világ. Te alakítod. Már készen van. Csodálatos estét kívánok nektek, létezést, szabadságot, megengedést, a teljességeteket, hogy minden pillanat teljes és tökéletes, hogy nincs mihez ragaszkodni, hogy nincs hatalma senkinek felettetek, hogy ti alakítjátok ki a sorsotokat, minden ott van. Nem kell keményen dolgozni, itt az ideje a pihenésnek. Itt az ideje, hogy valóban azok legyetek, akik beleálljatok. Ha elvárod egy másfajta szinten, hogy csodák történjenek az életedben, akkor azok történnek. Hogyan tekintesz rá? Hogyan teszed igazzá? Mi az, ami fontos és igazzá teszed magadnak? Minden a te kezedben van. Minden válasz. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen, hogy együtt vagyunk, hogy tanulunk, hogy tartjuk a teret, hogy tartjátok a teret, hogy ragyogtok. Erre van csak szükség. Idén már szerintem nem jövök, úgyhogy kellemes ünnepeket, mindenkinek olyat, amilyen,
mindenkinek úgy, ahogyan. Minden rendben van a teremtés egészében, ahogy Adamus mondaná. De tényleg minden rendben van. Te döntöd el, mibe fekteted az energiát, te döntöd el, visszamész-e játszani, te döntöd el, hogy hagyod el, hogy mások, mindent te döntesz el. Ennyire hatalmas vagy. Minden ajándék itt van már neked, mindent, amit akartál. Elsősorban te magad. És érezd, ahogy egy magasabb szintű földön már ott van a lehorgonyzó energiád, és az alsóról szépen csak így engednek ki, csak érzékel, csak figyeld, csak engedd megtörténni, hogy egyre szabadabb legyél. Mert azért történnek itt dolgok. És bárhová is mész innen, tartsd meg ezt a jelenlétet. Tartsd meg. Ez lesz a normális, ez a normális. Kiessünk, visszajövünk, kiessünk, de egyszerűen ez, amikor bizsereg a fejed, amikor öröm van a lelkedben ok nélkül, amikor megvan a szenvedély, de nem tudod miért, amikor elfogadsz mindent úgy, ahogy vagy, amikor nem akarsz belenyúlni, nem akarsz megváltoztatni, mert te már teljes vagy. Nincs szándékod kimenni, valamiért megváltoztatni, hogy neked jó legyen. Így vagy jó, itt és most. Csodás estétek legyen! Szeretlek titeket! Juhú! Minden fel lesz töltve a YouTube-ra. És ha akarjátok, vagy úgy érzitek, küldjétek tovább másoknak. Puszi! Köszönök mindent! Sziasztok, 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 sziasztok! Igen, Zsóka, ajándékozzuk meg magunkat magunkkal, teljességben megélt ünnepeket mindenkinek. Mindenkinek, puszi!